Egész rég, messzi-messzi, szaros galaxisban éltek nép, akik leszarták egymást, vagy inkább leszarták, hogy mit csinál a másik. De né, jön R2-D2. Ide kell szárnom a genyóba, legügyülök oda csillagromboló alá. Egyszer csak kivágódik a romboló ajtaja, és kilép rajta Darth Vader. Próbált meg lélegezni, de ez elég nehezen ment az oltári szarszag miatt. De büdös vagy, bazd meg! Legyen a neved ezentúl R2-D2. R2-D2-t azonban ez nem hatotta meg, és csak annyit mondott: leszarom.